szépen köszönöm polgármester úrnak a szavait. Most pedig Jörgen Európa Narcononnak a vezetőjét hallgassuk meg. Good afternoon. Szép napot! Jó napot! I apologize, I cannot speak Hungarian. Elnézést kérek, én nem beszélek magyarul. But this gentleman has promised to help me. De megígértem, hogy segíteni fog. In my daily life, I'm the leader of an association, an European association. Az én mindennapi életemben egy európai szövetségnek vagyok a vezetője. Where we are around 50 centers placed all over Europe, inclusive Russia. Ahol nekünk körülbelül 50 ehhez hasonló központunk van Európában, beleértve Oroszországot is. Narconon is a non-medical program. A Narconon egy gyógyszermentes program. This means people are coming here to learn about life skills. Ez azt jelenti, hogy az emberek azért jönnek, hogy az életvezetésről tanuljanak, és jártasságot szerezzenek az életben. And maybe you will ask yourself, what has this to do with being a drug addict? És lehet, hogy fölteszik néhányan a kérdést, hogy mi köze ennek a drogfüggőséghez. But I will tell you how it all started. De el fogom mondani, hogy ez az egész hogyan kezdődött. In 1966, 1966-ban there was a man, volt egy ember, somebody will call him a criminal, néhányan bűnözőnek neveznék, and a drug addict. és egy drogosnak, egy drogfüggőnek. And I think they were all right. És azt gondolom, nekik igazuk lenne. Because this man, his name is William Benitez. Mert ez az ember, akit William Beniteznek hívtak, he was in February 66 sitting in the state prison of Arizona. Mert ő 1966. februárjában az arizonai állami börtönben ült. Because of the crimes he had committed in relation with drugs. Azokért a bűnökért, amelyeket a kábítószerrel kapcsolatban követett el. He had actually been taking heroin for 18 years. Valójában 18 évig szedett heroin. So I think he's a professional drug addict. Tehát én úgy gondolom, hogy ő egy professzionális drogfüggő volt. But there was one thing which was a little bit different with this person. De volt egy dolog, ami kicsit más volt ennél a személynél. He liked to read. Szeretett olvasni. In actual fact, there was a library in this prison. Valójában volt egy könyvtár a börtönnek. And he has read all the books there was in this prison. És elolvasta az összes könyvet a börtönkönyvtárban. So he was looking for more books. Tehát ő további könyveket keresett. And then he found a book. És aztán talált egy könyvet. Or more correctly, half a book. Inkább, hogy korrektül fogalmazunk, egy fél könyvet. Because someone had taken half of the pages away. Mert valaki az oldalak felét már kitépte. Okay. The name of this book was Fundamental of Thoughts. És ennek a könyvnek a címe az volt, hogy a gondolkodás alapjai. Written by the philosopher L. Ron Hubbard. L. Ron Hubbard filozófus tollából. So he was reading this half book. És elolvaszta ezt a fél könyvet. And suddenly he realized, és egyszer csak rájött, that it was not because of the society that he was a drug addict. Hogy nem a társadalom okozta azt, hogy ő drogfüggő lett. It was not because of his parents. És nem a szülei miatt lett drogfüggő. Or the stupid school. Vagy a hülye iskola miatt. And it was also not because there was a defect in his brain. És nem azért, mert az agyában valamilyen elváltozás volt. Or that he was ill. Vagy beteg volt. No. He realized that the reason why he was taking drugs rájött arra, hogy azért fogyasztott drogokat, was his own lack of life abilities. Mert hiányában volt az élethez való képességeknek. Abilities to handle the problems of life. Azoknak a képességeknek, amik lehetővé teszik, hogy kezeljük az élet problémáit. I think all of you, sometime in your life, maybe when you was a teenager, was standing in a situation you didn't know how to handle. Talán előfordult mindannyiukkal, hogy talán tínédzserkorban, hogy ott álltak az életben, és egy olyan szituáció volt, amiről nem tudták, hogy fogják kezelni. I do remember when I was 16 years. Én emlékszem, amikor én 16 éves voltam. And I was in love. És szerelmes voltam. And this girl, she was so beautiful. És olyan gyönyörű volt ez a lány.
But I didn't have the courage to go to her and say, wow, you are so beautiful. De nem volt meg a bátorságom, hogy odalépek hozzá, és azt mondom, hogy milyen gyönyörű vagy. So how did I handle that? Hogyan kezeltem ezt? Some beers. Megittam jó sok sört. You know, and every beer which came in, és minden egyes sörrel, ami bejött, the more courage I got. Annál több bátorságot szereztem. I felt. És teljesen úgy éreztem. So I came to her. Oda mentem hozzá. Hi, beautiful girl. És mondta neki, milyen gyönyörű vagy. And she, és ő meg azt mondta, hogy and I realized I was not so good in this with girls. És rájöttem, hogy nekem valahogy nem megy jól ez a udvarlás. In other words, I was lacking some skills how to handle life problems. Más szavakkal, nekem hiányzott némi jártasság azzal kapcsolatban, hogy hogyan kezeljem az élet bizonyos problémáit. William Benitez wanted the rest of the book. William Benitez is akarta a könyvnek a többi részét. So he wrote to the person who had written the book, L. Ron Hubbard. Tehát írta annak a személynek, aki a könyvet írta, L. Ron Hubbardnak. And asked him, can I get the rest of the book? És mondta, hogy esetleg megkaphatnám a könyv további részeit. And at the same time, he wrote about his situation. És ugyanakkor írt a saját helyzetéről is. Criminal, bűnöző vagyok. Drug addict for 18 years. 18 éve drogfüggő. Has not seen his parents for many years. És nem láttam szüleimet évek óta. No job. Nincs munkám. Basically no future. És alapvetően nincs jövőm sem. L. Ron Hubbard sent him the book. És L. Ron Hubbard elküldte neki a könyvet. And sent him at the same time some exercises or drills how to communicate. És elküldött néhány olyan gyakorlatot, illetve olyan gyakorlatokat, amiket ki tudott próbálni, hogy hogyan kell kommunikálni. Okay, but to be able to communicate, de ahhoz, hogy képes legyen kommunikálni, and to do drills, meg kell csinálni ezeket a gyakorlatokat. You need to do it with someone. És ezt valakivel kell csinálni. So his cellmate, he was sitting in a cell with two people in, okay? Hát ugye a cella társával, akivel együtt ültek, he told him, you're going to train with me. Azt mondta, hogy velem fogsz képződni, együtt fogunk képződni. And every day there was drilling and drilling and drilling. És minden nap edzettek és gyakoroltak. And the other inmates who were sitting in the prison, és a többi fogvatartott, aki ott ült a börtönben, they start to wonder, what is this all about? Elkezdtek érdeklődni, hogy mi ez az egész. And William, he explained. És William elmondta nekik. Okay, and soon there was 20 people sitting doing these drills. És aztán nem sokkal később már 20-an ültek és gyakorlatoztak. And that is how Narconon started. És így kezdődött a Narconon. Years later, 45 évvel később, we are standing or sitting here, itt állunk vagy ülünk, in this absolutely beautiful, quiet, nice place. Ezen a teljességgel gyönyörű és csendes helyen. I must admit, when I was driving to here, be kell ismernem, hogy amikor jöttünk erre kocsival, no idea how it was going to look like. Fogalmam sem volt, hogy hova fogok megérkezni és hogy fog kinézni. But you will see when you come inside, okay? És amikor majd bejönnek, látni fogják. It is a beautiful place. Ez egy gyönyörű hely. Here every man and every woman are welcome. Itt minden férfit és minden nőt nagy szeretettel látunk. To come and learn about life skills. Hogy jöjjenek és tanuljanak az élet jártasságairól. Whether you have a drug problem or not. Akár legyen drog problémájuk, akár nem. Because these drills or these courses we have, mert ezek a tanfolyamok, vagy ezek a gyakorlatok, amikkel rendelkezünk, can also be used for drug prevention. A drog megelőzésére is alkalmasak. Which is another big work we are doing all over Europe. Ami egy másik nagy munka, amit Európában végzünk. So, it is me an honor, as pleasure to come here today and be part of opening this center in the middle of Europe. Tehát az én számomra nagyon nagy megtiszteltetés és öröm, hogy itt lehetek, és Közép-Európában megnyithatom ezt az első intézményt. I can already see now that we have increased the population of this little village. És már most látom, hogy meg fog nőni ennek a településnek a lélekszáma. And I think there will be more people coming here, and I think it will be a very growing and nice center.
És nagyon remélem, hogy egyre több ember érkezik majd ide, és ez egy szépen növekvő centrummá fog válni. And I think it will not only be people from Hungary who will come here. És azt gondolom, hogy nem csak Magyarországról érkeznek majd emberek. I can easily see people from all over Europe and even the world would like to come here for recreational purposes. Hanem biztos vagyok benne, hogy egész Európából, sőt akár a világ más részéről is szívesen jönnek majd ide az emberek kicsit rehabilitálódni. Nem tudom, hogy mindannyian ott voltak-e kint a megnyitón, ahol egy kis beszédet tartottam én is. I think you all were there. Azt hiszem mindenki ott volt, igaz? So the first part of my little presentation here, we will go very fast over because it is about William Benitez. Jó, ezért az első részén ennek az előadásnak nagyon gyorsan át fogunk menni, mert ez William Benitezről szól. This is William Benitez as I know him. Ő William Benitez, ugye akiről beszéltem. I met him 10 years ago or 12 years ago. Én találkoztam vele 10-12 évvel ezelőtt. He passed away 2 years ago. 2 éve távozott körülbelül. After he had been in prison, és aztán, miután ő börtönben volt, when he started the Narconon program, ahol elkezdte a Narconon programot, he continued to work with drug addicts and criminals. Ő folytatta a munkát a drogfüggőkkel és a bűnözőkkel. The first thing he did was actually to start a residential center very similar to what we can see here today. Az első dolog, amit kezdett, hogy elindított egy bentlakásos intézetet, hasonlót, mint amit ugye ma megnéztünk. This was in the end of the 60s. Ez a 60-as évek vége. What is not maybe so clear here is it's a whole bunch of hippies, okay? És ami talán nem látszik annyira ezen a képen, hogy ott egy egész csomó hippie ül a lépcsőkön. But this is actually the first Narconon in California. De ez valójában az első Narconon Kaliforniában. Which was in Los Angeles. Los Angelesben volt. The two other pictures is from the prison. És a másik két kép a börtönből származik. And after William Benitez had started the first Narconon in Los Angeles, he actually went back to Arizona State Prison. És miután elindította az első Narconont Los Angelesben, ő visszament Arizonába az állami börtönbe. Not as a prisoner. De nem mint bűnöző, mint fogvatartott. But because the director of the state prison asked him to come back. Hanem mert a börtön igazgató megkérte őt, hogy jöjjön vissza. To run his courses for the people who was using drugs. És folytassa a tanfolyamait azoknak a fogvatartottaknak, akik droghasználók voltak. All right, that was enough about William Benitez. És akkor ennyit William Benitezről.